Bence Imre, édes, ékes apanyelvünk. Kezdjük tán a jó szóval, tárgyesetben jót. Ám de tóból tavat lesz, nem pedig len tót. Egyes számban kő a kő, többes számban kövek. Nőnek nők a többese, helytelen a növek. Többesben a tő, nem tők, szabatosan tövek. Amint hogy a cső nem csők, magyar földön csövek. Anyós kérdé, van két félmezek, talán vövek? Azt se tudom, mi a cő. Egyes számú cövek. Csók, ha adják, 100-ával jő, ez benne a jó. Hogyha netán egy puszit kapsz, annak neve csó. Bablevesed lehet sós, némely vinkó savas, nem lehet az utca hós, magyarul csak havas. Miskolcon, ám Debrecenben, Győrött, Pécset, Szegeden, amíg mindezt megtanulod, beleőszülsz idegen. Agysebészki, agyat műt, otthon ír egy művet, tűt használ a műtéthez, nem pedig lentűvet. Munka után füvet nyír, véletlensen fűvet. Vágy hűti a műtősnőt. A műtő a fűtő. Nyáron nyír a tüzelő, télen nyárral fűt ő. Több szélhámost lefüleltek, erre sokan felfüleltek, kik a népet felültették, minnyájukat leültették. Foglár, fogán, fogjuk van, nosza tömni fogjuk. Eközben a fogházból megszökhet a fogjuk. Elröppenhet fogjuk is, ha csak meg nem fogjuk. Főmérnöknek fáj a feje, vagy talán a fője. 5 perc múlva jő a neje, és elájul a nője. Százados a vakák iránt, szeretetet tettetett, reggelenként kávéjukba rútszereket tetetett. Helyes, kedves, helység konyhád, hol a konyhád helyiség. Nemekből vagy igenekből született a nemiség. Mekkában egy kába űrge, kába kőbe lövet, országának nevében a követ. Morcos úr a hivatalnok, beszél hideg s videgen, néha játszik, nem sajátján, csak idegen. Szeginé a terítőjét, szavát tészek szegi, asszonyának előbb kedvét, majd pedig a nyakát szegi. Elvált asszony nyögve nyeli a keserű pirulát, mit válasszon a fiát, vagy a fiúját? Ingyen strandra lányok mentek, előítélettől mentek, este felé arra mentek, én már fuldoklókat mentek. Eldöntöttem, megnősülök, fogadok 2 feleséget. Megtanultam, 2 férj alkot és garantál egészséget. 30 nyarat megértem, mint a dinnye megértem, anyósomat megértem, én a pénzem megértem. Hibamentes mentő vagyok, Szőketisza partján mentem, 10 magyaron vízbe esett, 10-es mentén mentem. Szövőgyárban kelmétszőnek fent is lent, meg lent is lent. Kikent, kifent, késköszörűs, lent is fent, meg fent is fent. Ha a kocka újfent fordul, fent a lent is, lent is fent. Hajmás kérem pultok körül körözött egy körözött, hajma lapult kosarában, meg egy tasak kőrözött. Fölvágós a közép hátvéd, 3 csatárt fölvágott. Hát belőle vajon mi lesz? Fasírt évad fölvágott. Díjbirkózó győzött tussal, nevét írják vörös tussal, lezuhanyzott meleg tussal, primásvárja forró tussal. Határidőt szabott áron, árat venne szabott áron. Átvágáron, 6 határon, kitartásod meghat áron. Felment, fölment. Tej föl. Ne is folytasd, barátom, első lett az ángyam lánya a fölemás korlátom. Földmérő küzd öllel, árral, árhivatal szökő árral, ármentő a szökő árral, suszterinas dökő árral. Magyarország olyan ország, hol a nemes nemtelen. Lábasodnak nincsen lába, aki szemes szemtelen. A csinos néha csintalan, szarvatlan a szarvas, magos lehet magtalan, s farkatlan a farkas. Daruszál a darujára, s lesz a darus darvas.
Trágcsáló a mérget eszi, engem ez a méreg. Gerinces vagy rovar netán, a toportyán féreg. Egyesben a vakondokok, vakon, avagy vakondok. Hasonlóképp helyes lesz a kanon, meg a kanonok. Nemileg vagy némileg. Gyakori a gigszer. Kedves egészségedre, köszönt a svéd mixer. Arab diák magolja, te mér, téved, merjél mérni mértékkel. Mertek? Merték, mértek. Pisti így szól. Kimosta anyukám a kádat? Viszonzásul kimossa anyukád a kámat. Ologások ragoznak. Enyém, enyém, enyém. Nem tudják, hogy helyesen tiéd, tiéd, tiéd? A magyar nyelv, azt hiszem, meggyőztelek, barátom. Különleges, legszebb nyelv kereke nagy világon.